Haló, szó vagyok. Otthon szó vagyok. Hogy vagytok? Haló, haló. Nem mozog a szád. Csaba, elromlott a szád. Nem mozog a szád. Csaba. Te mi vagy, Csaba? No vagyok. Mi vagy? No. Nem, te Rüvi vagy. Rű. Mi vagy? Nem tudtam szabódra. Hallgatott a szavát. Javul. Olyan szavó. Nem fogok venni. De tudsz? Nem fogják. Lehet, tudod. Nem fogok venni. Elromlott a szám. Mit csináljam? Hogy csinálod? Hogy jönnek? Rő. Megcsinálom. Most jó? Nem jó. Ich kann nicht Deutsch sprechen. Was? Kann ich Deutsch sprechen? Nein, ich kann nicht Deutsch sprechen. Englisch auch nicht. Aber warum? You are stupid. Stupid. What this now? Mozog a szád. What this now? Magas nem. Nem vagyok. Csomót mozog nem mozog a szám. Nem mozog a szám, most egy kicsit. Megpróbálom nazgatni ezzel. Menjünk ki egyszer, hogy Rivik vagyunk. Rita. Rivik vagyunk. Rivik vagyunk. Ezt szeretjük egymást. Nagyon. És bekadtak.